Olasznak de köszönjük. De hát a mám például nem lehet, ha így megy Jurgába. Segítsen, Mackó. Jaj, mit beszél mondom, hogy nyomba. Jaj. Jól van, azért mondom, hogy meg tudok ide a A Mihály Mackó. a Milán Santander. Filmben is lesz, ja. Eddig nem tudtuk fölvenni, most legalább. Láttuk, mert az Ejzi... Igen, Ejzi fölvett, igen. Hát mutatta tavaly. Igen, tavaly. Nem baj az, hát... De az nem látszik, az nem látszik. Kis ház előtt. Álljunk össze csoportképpé. Gyere, Pali bátyám, gyere. Észlelőlek akkor. Jó napot kívánok! Megtudtunk álmot. Most? Igen. Akkor visszanom figyelek. Ja, fejnek most. Legények, fejnek. Önnek ma? Fejnek. Oda bemetjük, vagy kárba elvedek megnézni, mi van, de megyek haza. De begyűjjenek el. Milyen? Kati, imádom, amikor ilyeneket csinálsz. Inga, te is szép vagy a Kati mögött. Menjetek a túróba. Állj be! Be is állj be oda Levi mellé. De még kell egy kicsi hatalmuk? Ne. Jöhet, gyorsan, elkaptam. Jó, szegál! Tűzparancs! Legyen a fő. Ne szívjuk. Azt a pavatúj, várjál, megfogom a kamerát. Ne. Cigányke. Nézd meg ezt. Nem tudok ki.
Királyságotok parancs! Nem tart meg. Júli, vigyázz belőle, csúsztam. Próbáld, Gábor. Nem igazán biztos, hogy ebbe belemászni. Balfi. Hűséges szolgám, Balfi. Lecsapó, vigyázz. Ne. Ne, mert tényleg veszélyesek vagy. Vagdottak se. Aha. Le van fotózva, apu. A béka? Köszönöm szépen. Te kezded el. Mesélek egy békát vissza. Mit veszel, Pali? És ott van egy muflon is. Maflon. Egyik elragadta. Pali! Mekkora sörgye vannak ilyen? Nézd oda, még egyszer megpróbálja szerintem. Nem. Gyerünk, De próbálni add fel. egyszer. Na, come on. És Nem ez adod kecske, fel. ez nem ő. Kecske, persze. Nem ismeri a somló számát. Most már rájöttem ilyen közelről. Tudom, bírja. Tökéletes. Fellapoztam gyorsan Brem-féle állatkatalógust, és kiderült, hogy ez kecske. Nem megyek oda. De jó. Nézd oda, mi van. Egyiknek csöndő is van, meg nyilván. És milyen foga van? Istenek, belesajog a fogam, ha ránézek. Látod, anya? Nagyon nem csap meg. De. Szeretitek az állatokat. Hát ezeket használják. Mindig talál valaki mást. A PowerPoint, a PowerPoint-ot Jó főszereplő. Ezeket elég jól ismergetem. Hát pont a tüzet akartam. Hát így érdekesebb ez. Hát is. Hol a többi lány? Elmentek szerintem oda a volánthoz. Volán, A Szilvi valamit, igen, szervezkedett. Dóri maradt itt, meg a Katika. Annál Mekkorát nőtt én borzasztó. Bocsánat, elnézést. Annyira sokat Halkabban mond, változtak. meg ne hal. Azt mondja 175 centi, hát akkor vagy én mentem össze, vagy ő nőtt az elmúlt 175. Hát szerintem. Azt hittem 177 vagy ez magam. Én biztos, hogy 175 centi vagyok. Ja, azért még egy kicsit vagyok. Mert vastag papucs volt. Egyforma versenyző. Nem sokáig már, ne aggódj, egy-két év múlva magasabb itt. Lehet ám már kifegetni, már sültek dolgok. A törpének óriás Na, gyerekek azok elhúztak, úgyhogy most is a szabad a pálya. Hát marad meg. Végre nyugodtan ehetünk. De kiderült, hogy a Leander völgyi az nem volt ember. Haját, még szerintem mozog kéne. Bár ezzel kapcsolatban volt Egy forgatás nem dokumentumfilm, ami szerint nem evolúcióról lehet beszélni, hanem devolúcióról. Visszafejlődni? Igen, tehát szó sincs arról.
Két angol pofa adta előző elméletet, az a lényege, hogy őket mind de hogy tulajdonképpen az egész tudományos világot mellette a voksát. Minden ezzel ellentétes koncertet elhallgattak, vagy megcsinálni. Jó, Pali, hozok hideg sört. Hogy nem találták meg azt a látszanak, amiből rendelkezését, mert csak olyat találtak eddig, amiből biztosan. Nekem Csaba. Aha. A dörgék szerint sokkal korábban létezett már az. Na. Fonákra adja az Ádámnak. Azaz. Nyomulj, Ádám. Gyorsan, mert mindjárt kifogy az elem. Böpte. Ne. Ez jó. Jó volt? Várjál.